meghaltam francba. Na hello! Én Dózsa Levente vagyok. Hát ugye most fogunk bemutatni nektek az Ice Tower-t. Így meg is haltam. Nem jól indultam. Akkor kezdjük újra. Az Ice Tower, hát ugye iskolában tanultam, iskolában játszottam vele először. Informatika órán. Tehát játszottam vele először, akkor utána nagyon tetszett ez a játék. Letöltöttem és gondoltam, be is mutatom. Hát örülök nekik, hogy nézitek azt a videót. Ugye a Space-a ugrasz, és a nyilakkal irányítod a kis emberkénket. Hát eddig ahol megy. Hát ugye, szép volt. Hát ugye nagyon jó játékok vannak a világban. Az Asprey Gamer és a többi szarember nem jó videókat készít, de remélem az enyém az jobb lesz, mint az övéké. Szóval jobb lesz, mint az övéké. Megköszönöm, hogyha megnézitek ezt a videót még egyszer. Nagyon jó ez a játék, igaz már nagyon gyorsít már ez a felfelé menet. Már 1000 pont megvan. Meghaltam. Na, ennyi. Hát, menjél még egy próbálkozás. Ezt úgy tudjuk megcsinálni, még egyszer megmutatom. Neki futsz. És hirtelen, amikor itt vagyunk kb., akkor megnyomod a Space. És akkor felugrik ilyen magasra. Hát, ez is egy nagyon jó ötlet. Most is csak hirtelen megnyomod, akkor repül egy-kettőt repül. Ugye az informatika órán nagyon szerettem ezt a játékot játszani, és azt is az informatika tanárom is szereti ezt a játékot, de ennyi elég. Tehát még ezt, amíg meghalok, addig ezt végigviszem, és utána elég is volt. De ugye nagyon jó játék ez, hogy megmutatom még a beállításokat. Mind menu, exit. Köszönöm, hogy velem voltatok, sziasztok!